Tényleg. Arra. Ó, gurul a kicsike. A Szabi az csak nem állt meg. Ha biztos. Szerintem hallottál az Optimus Prime a segédkiáltás. Itt a hang. Legközelebb találkozunk. Megöltem a csávót, elfigyeljetek! Kajakra, geci. Hallottam a lövést. Megöltem a másikat, gyertek ide gyorsan, itt a kapi! Jó, futok! Mind a két csávót megöltem. Jövünk, én gyalog az úton. Cheaterek amúgy. Vegyél már, Két vannak. vegyél már fel a hátadra, Kemal. Basszátok meg! Lép a lábnyomomra, azt akkor az is olyan gyors lesz. De jól. Jó fej vagyok, mi? Itt a tundra és minden, szízszar nálad. Akkor van egy autód is, mi? Ja. Plate, minden. Amúgy Mindjárt mögülem jön egy másik autó, és ez miatt tölted meg őket, ledarál. olyan, mint mi öltük volna meg őket. öcsém, az már ott szalad. Nézd meg a Loot Goblint amúgy. Hátra hagyják az a gyengébbet. Nyugi, hagyd meg! Figyelj, szét! Ez én vagyok, ezt te adjál! Lőd le, nem ő az! Kemal még Várjál. itt van mellette. Odaállok mellé, aki jön, azt lőjük. Nézd már, mit szeretem. Akkor ott. Érted, agyon lő, szerte széjjel lő. Próbálom megmenteni az írháját, szólok neki, hogy mögötte van valaki. Szétlő. Aztán meg itt hagy hátra. Menj a másik csávó. Nem lehet a kocsit kitolni? Nem bírod.